November 14-én érkezik a hadviselés új generációja. A Black Ops 7 teljesen felforgatja a sorozatot Raúl Menendez sokkoló visszatérésével, egy játékmenetet alapjaiban megváltoztató Omni Movement rendszerrel és az egyik legnagyobb többjátékos rajttal, amit valaha láttunk. Szóval, ha szeretnéd teljes eligazítás miatt belevetnéd magad Avalon városába, jó helyen jársz. Ez itt minden, amit tudnod kell a Black Ops 7 előtt. Kezdjük az alapokkal. Az év 2035, pontosan 10 évvel a Black Ops 2 eseményei után, és 40 évvel a Black Ops 6 összeesküvései után. A világ pengélen táncol, háború, káosz és pszichológiai hadviselést tépi szét. Ebben az űrzavarban bukkan fel egy ismerős név, Raúl Menendez. Egy hátborzongató közvetítés megerősíti a lehetetlent, az ikonikus gonosz valahogy életben van, és kijelenti, hogy az ő 2025-ös forradalma csupán a kezdet volt. Ezúttal úgy tűnik erős szövetségesei is akadnak. Menendez a The Guild-el dolgozik együtt, egy titokzatos tech óriással, amely állítólag az emberiséget védi, valójában azonban maga a félelem fegyveri alakítása a céljuk. Ez az új fenyegetés visszahúz minket David Section Mason bakancsába, aki a Black Ops 2 hőse volt. Mason most egy Elite GSOC egység, a Spectre One vezetőjeként titkos küldetésre indul a futurisztikus mediterrán metropolisba, Avalonba. Csapatával, köztük a visszatérő Mike Harperrel egy olyan összeesküvést kell elpleznie, amely nem csak a világot, hanem a saját elméjüket is fenyegeti. És először 2015 óta a Black Ops kampány teljesen integrált 4 játékos kópélmény. Az egész 11 küldetésből álló történetet végigviheted egyedül vagy 3 baráttal, és a küldetés dinamikusan alkalmazkodik a csapat méretéhez. A fejlődés pedig végre egységes a teljes játékban. Az XP, a fegyverszintek és a kinézetek, amiket a kampányban szerzel, egy az egyben átkerülnek a multiplayer és a zombies módokba is. De a történet nem ér véget a stáblista után, a kampány teljesítése után egy új játékmód, az Endgame nyílik meg. Ez egy hatalmas 32 fős küldetés Avalonban, ahol csapatoknak nagy téttel járó célokat kell teljesíteni időre. Olyan, mint egy Extraction típusú élmény, ha az egész csapatot kiütik, elveszíted a magaddal hozott felszerelést. Egy igazán különleges keveréke a kampány sztoriának és a magas kockázatú multiplayer akciónak. A mozgás a Call of Duty szíve lelke, és a Black Ops 7 ezt eddig soha nem látott szintre emeli. A Black Ops 6 Omni Movement rendszerére építve a Treyarch bemutatja a Next Level Omni Movementet. Ez már nem csak arról szól, hogy bármilyen irányban sprintelj vagy csúsz, teljesen új mechanikák nyílnak meg a harctéren. A legnagyobb újítás a falugrás. Ez minden módban elérhető és lehetővé teszi, hogy falakról pattanj vissza, új flanking útvonalokat és magaslati pozíciókat teremtve. Teljesen új szintre emeli a pályák bejárhatóságát. A másik új mozdulat a harci gurulás, amivel magas eséseknél csökkenthető a sebzés, bár jelenleg csak a nagyobb módokban, például a skirmishben érhető el. A Treyarch a játékosok visszajelzéseit is beépítette. A legnagyobb változás? A Tactical Sprint már nem alapértelmezett. Ez most egy választható perk, ami komoly stratégiai döntés jelent. A nyers sebességet választod, vagy egy másik értékes előnyt. Más képességek, mint például a célzás, csúszás vagy vetődés közben szintén a perk rendszerhez kerültek, így teljes kontrollt kapsz a saját mozgásstílusod felett. A Black Ops 7 rengeteg többjátékos tartalommal indul. Az első naptól kezdve masszív választék lesz 6v6 pályákból. Vadonatúj helyszínek és remasterelt klasszikusok keveréke. Az új pályák futurisztikus Tokiótól egészen az alaszkai jégmezőkig visznek el. Bár a pontos számot nem tudjuk, pletykák szerint több Black Ops 2 klasszikus is visszatérhet, például a Raid, Express és a Hijacked. A nagyobb csaták kedvelőinek a Skirmish lesz a fő attrakció, hatalmas 20v20 pályák, amiket kifejezetten az új mozgásrendszerre terveztek. A testre-szabás is hatalmas frissítést kap. Már a kezetektől egy gazdag fegyverarzenált kapsz, és a grinderek nagy örömére visszatér a Weapon Prestige. A fegyver szintjének nullázása most exkluzív kozmetikai jutalmakat ad, új fejlődési utat biztosítva azoknak, akik meg akarják mutatni az elhivatottságukat. Ti kértétek, a Treyarch pedig hallgatott. A klasszikus köralapú zombies visszatér a Black Ops 7-ben. Az új fejezet közvetlenül a Black Ops 6 eseményei után folytatódik, ahol a Requiem csapat a Janus Towersnél tűnt el, mielőtt a Dark Etherbe teleportálták volna őket.
Ez az élmény minden eddiginél nagyobb kör alapú pályán játszódik, méretében a Black Ops 2-ből ismert tranzit ihlette. A hatalmas torosztályon új járműrendszer segíti a csapatokat a zónák közötti utazásban. Akik inkább a klasszikus kisebb arénákra vágynak, azoknak ott lesznek a survival mapok is. És igen, a Dead Ops Arcade új verzió is része a csomagnak. A legjobb az egészben, hogy ahogy a kampányban is, a fejlődés egységes. Minden megölt zombi, minden túlélő kör a szintedet, a fegyvereidet és a Battle Pass-t is húzza. Írt fel a naptárba 2025. november 14, ekkor fog megjelenni világszerte a Call of Duty Black Ops 7. A játék megjelenik PlayStation 4-re, PlayStation 5-re, Xbox One-ra, Series X-re, S-re és PC-re. Hatalmas hír a játékosoknak, hogy a Black Ops 7 az első naptól elérhető lesz Xbox Game Pass és PC Game Pass keretében is, teljes crossplay támogatással. A korán játszanál lesz Open Beta, előrendelőknek és Game Pass előfizetőknek előbb megnyílik, majd röviddel ezután mindenki számára elérhető lesz. A pontos dátumok és részletek majd a közelgő Call of Duty Next eseményen derülnek ki. Szóval ez volt az eligazítás, egy legendás gonosztevő visszatérése a Coop kampányban, minden eddiginél fejlettebb mozgás, hatalmas multiplayer indulás és a klasszikus köralapú zombiz diadalmas visszatérése. A Black Ops 7 minden eddiginél tartalmasabb és összekapcsoltabb Call of Duty-nak ígérkezik. De mit próbálsz majd ki először november 14-én? Írd meg a kommentben.